Jó estét kívánok, szeretettel köszöntöm a Pax Televízió nézőit. Önök a Pásztor válaszol bővebben című műsort láthatják. Ez a műsor a Pásztor válaszol élő interaktív műsornak a tandemje párja, és azért került erre sor, hogy az élő műsorban az önök által, mint nézők által feltett kérdésekre nem mindig tudunk abban a rövid időkeretben válaszolni, és időnként vissza-vissza térünk azokra a kérdésekre, amely bővebb időkeretet igényelnek. Egyrészt ilyen apropóból keletkezett a műsor, a másik pedig az, hogy az aktuális keresztény ünnepekre készülve, mint például a 2017-es év, ugye a igen nevezetes a protestáns egyházak számára, hiszen a reformáció fél évezredik ünnepét ünnepel az egész keresztény világ, és ennek a lázában égnek már a protestánsok ebben az egész évben, úgyhogy ez a téma is biztos elő fog kerülni, és ennek is teret adunk ezekben a Pásztor válaszol bővebben című műsorokban, és meg szoktam hívni egy-egy missziónak a vezetőjét is időnként, hogy beszámoljanak a munkájukról, és majd ez a mai műsorunk is ilyen lesz, de mielőtt a vendégeimet bemutatnám önöknek, szeretném megemlíteni, hogyha önöknek általában tetszik a Pax Televíziónak a műsor kínálat, akkor tudják támogatni a képernyőn megjelenő bankszámlaszámon, és a Pax Televízió stábja nagyon köszöni az önök nagylelkű támogatását. Akkor bemutatom az esnek a két vendégét, akiket én is már hál' Istennek régóta ismerek. Attila, ha nem haragszol, Szabolccsal kezdem. Kerekes Szabolcs barátom, akivel hát sok-sok éve ismerjük egymást, immáron kb. 42 éve. És ugyanabban a gyülekezetben tértünk meg, és sokáig egy gyülekezetben szolgáltunk, aztán az anya gyülekezetből úgy kirepülve az úr munka mezején, hogy így mondjam, sokféle munkát végzel, elsősorban te, Szabolcs, én is igyekszem a magam részéről, majd erről részletesen is beszélsz. Jelenleg a Barnabás csoport munkatársa vagy, illetve már több éve, azt tudom, meg sok más szervezetben is tevékenykedsz. Nagy szeretettel köszöntelek, és köszönöm, hogy elvállaltad, és a másik vendégünk Sisa Attila, aki a Jászberényi, jól mondom? Jászberényi Agapé gyülekezet vezetője, lelki pásztora. És nagyon köszönöm, hogy elvállaltátok a mai beszélgetést. Majd nagyon izgalmas témáról fogunk beszélgetni. Nem is olyan régen az egyik nézőnk az élőadás keretében föltett egy kérdést, hogy mit tesznek az egyházak a fiatalok megmentése érdekében. És akkor röviden igyekeztünk válaszolni a jelenlévő lelkész kollégákkal erre a nagyon is fontos kérdésre. Hát most a két vendégem meghívása pont ebből az apropóból történt, mert ők leginkább ezen a területen tevékenykednek, hogy milyen kreatív és új és modern módszerekkel lehet elérni a fiatalokat, és ez nem csak ötletszinten van, hanem mert több éves tapasztalat van a hátuk mögött, közös munka, és ezért örülök, hogy így együtt tudtok erről a kedves nézőknek is beszámolni, és talán a műsort látva némelyek kapnak rá ihletést, hogy akár meghívjanak ifjúságba benneteket arról, hogy ezt mondjátok el, hiszen előre elárulom, hogy hál' Istennek hatékonyan működik. Úgyhogy meg is kérlek benneteket, talán Szabolcs, téged, hogy mondjál néhány dolgot a Barnabás csoport munkájáról, illetve ez az ifjúsági misszió hogyan néz ki országszerte, és majd Attila, akkor te a te oldaladról, hogy hogyan jöttetek össze, hogy így mondjam, a közös szükségek és lehetőségek mentén, és hogyan működik ez már több éve. Igen, tehát a Barnabás csoport alapítványnak a munkatársa vagyok, most már több mint 20 éve. A Barnabás csoport szinte kizárólag keresztény vezetőknek a képzésével, mentorálásával, coaching, különböző tréningek, tanácsadások, ezek nagyon-nagyon sok színű gyülekezeti vezetők, illetve a világban dolgozó, de keresztény vezetőknek a támogatása, ez a fő célja a Barnabás csoport alapítvány. Így
így kurzusokat tartottunk. Volt egy időszak, amikor rengeteg új gyülekezet alapult, tehát gyülekezet alapítók számára, aztán gyülekezetek életének az újra tervezése, kis csoportvezetés, kis csoportra épülő gyülekezeti élet, és a lelkiségnek a területei, gyülekezeti élet lelkiségének a területei, és mentoring, coaching, tanfolyamok, tréningek, és még számos, nagyon-nagyon sokféle ilyen iskolában vagyunk benne. És ebből a Barnabás csoportban született meg, és ebből nőtt ki a Reménység Magjai Alapítvány a 2000-es évforduló környékén. Ezt nem tudom egészen pontosan, hogy először a Barnabás csoporton belül működött, és utána abból nőtt ki, aki pedig gyerekmunkásokkal számára nyújt mindenféle tanfolyamokat és támogatást. Méghozzá egy nagyon speciális módszer látás alapján, ami a gyerekeknek az érzelmi érintettségen keresztüli tanítását, biblikus tanítását és az életváltozásra vezető tanítást, személyiségformálást. Ez melyik korosztály számára van már a REMA ez a működése? Először a REMA-nak a működése az a gyerekek, tehát a 11 éves korig, és utána én bekerültem a REMA kuratóriumába egy időszakban, és felvetettem ott, hogy a tínédzser korosztály számára lényegében nem létezik, nagyon akkoriban nem létezett, most sokkal gazdagabb a választék, és hogy ezt is dolgozzuk és induljon el, úgyhogy most már van a gyerek korosztály és a tínédzser korosztály számára a tanfolyam, ennek én vagyok a vezetője ennek a tínédzser. Itt is lényegében ugyanezek az alapelvek alapján történik, és nagyon-nagyon gyakorlati, nagyon sok gyakorlati, nagyon sok minden van, ami drámapedagógiai. És ugye ez ökumenikus, jellegű. Tehát az nem tudom, ez így ökumenikus. Tehát igen. Felekezet közé, tehát minden egyház számára nyitottan készen álltok a szolgálatra, hogy ahol ilyen szükségek jelentkeznek, akkor igen. Ti tudtok ebbe segíteni. Tehát egy tanfolyamon általában nagyon sokféle egyházból vesznek részt, ami egy érdekes élmény, ahogy egymást is tapasztalják, katolikus, református, üdvhadsereg, baptista, egy csoportban vannak, és mindegyiküknek a gyerekek kérték a szíve. Nagyon-nagyon érdekes. És akkor úgy mesélik, hogy ők hogy csinálják, egymástól is tanulnak. Egy nagyon-nagyon jó élmény. De tartottam képzést például csak a baptista egyház gyerekmunkásai, ifi munkásai számára, a metodista egyház, és a református zsinat felkért így egész Magyarországon keresztül, de Kárpátalján és Szlovákiában is, ilyen gyerekmunkás csoportoknak, igen, Romániában is. Tehát, hogy tartottam ilyen különböző tanfolyamokat. Emellett még ugyanez a korosztály a javítóintézeti karosztály, és több mint 8 éve szolgálok egy javítóintézetben, és itt nagyon nagy eredményeket sikerült elérni őket másképpen kell megközelíteni. Igen, és akkor hogy jött Attilával a kapcsolat? Igen, a Jászságból érkezett egy megkeresés a Reménység. Ott megszületett egy igény, egy megkeresés, és hát... Mi együtt dolgozunk a REMA-val, akkor már együtt dolgoztunk a REMA-val. Még annyit hagyd tegyek már hozzá, hogy maga a tanítóstáb is, tehát minden... Több felekezetből érkeztünk, katolikus, református, baptista, kisebb gyülekezet, mi például az Agapéból, mint karizmatikus egyházból érkeztünk, és akkor a tanári csapatunk is egy elég színes, szerintem mutatjuk azt, hogy mi teljes elfogadásban vagyunk ilyen területen. Igen. És akkor te, mint gyakorló lelkipásztor is, már 8 évvel ezelőtt, körülbelül onnan indult ez a bizonyos ifjúsági táborozás, hogyha jól készültem föl belőletek, ugye, hogy akkor ezt a igényt ezt tolmácsoltad, vagy hát átbeszéltétek a valós életből felbukkanó igényt. Tehát ott a Jászságban volt egy pásztorkör, akik rendszeresen összejöttek,
és akkor a Szabolcs is ismerte több pásztort ebből a körből, meg én is, és akkor egy beszélgetés alapján kezdődött ez el, hogy ott felmerült egy ilyen igény, és akkor hogyha ez Szabolcssal, mi elkezdtünk erről álmodozni, hogy mi lenne, hogyha ez konkréttá válna. És ez kimondottan maga a látás az volt, hogy a jászság, mint a észak-magyarországi rész, nem volt közelbe tini tábor, tehát nem volt, még gyerektábor is úgy foghíjas volt, és mindig átutaztunk a Dunának a túloldalára, és itt a Balaton alatt is sok jó tábor van ebbe az irányba, de ott nem volt. És akkor nagyon sok olyan fiatal van, aki egy-egy gyülekezetben nő fel, tínédzser lesz, és de már ketten-hárman vannak, tehát akkorra valahogy úgy elfogy a többiek. Hát a tínédzserkor különben is egy, úgymond a tudatra ébredés, lázadás időszaka, és akkor sokan átértékelik az addigi gyerekként automatikusan magukba szedett és nekik adott mintákat, ugye mind megkérdőjelezik, és ilyenkor általában idő kell, még sok minden leülepedik, és ez ugye ilyen vándorlásokkal jár, és tudom, hogy ez minden egyházban, kisebb-nagyobb egyházban egységesen probléma, sajnos, hogy hogyan megtartani a fiatalokat a kis tinédzserek kortól kezdődően. Igen. Igen, én azt hiszem, hogy maga a tábor is erre jött létre, hogy ezek a tinédzserek, ezek a 2-3-5-6 tinédzser eljöjjön a táborba, és ott találkozzon a saját korosztályába, és az egész tábor úgy van felépítve, hogy ez róluk szól. Tehát, hogy nekik, tehát minden, ami a táborban van, az igazán úgy csináltuk meg, hogy ez nekik vonzó legyen, egy olyan közeg legyen, ahol ők jól érzik magukat. Csak, tehát az egy nagy különbség, hogy itt a krisztusi értékek a nérvadók. Tehát itt most egy példát, mondhatok egy példát? Hogy ne? Tehát, hogy volt egy 18 éves fiatalember, tényleg nagyon sármos volt, nagyon jó nézett ki, és szerintem a fél lánycsapat bele volt szerelmes, és akkor ő kiállt a színpadra, és ő elmondta, hogy ő tisztasági fogadalmat tett, ő bárkire rámosolyog, az nem flörtölést jelent, sőt, ő még flörtölni se flörtöl, ő tisztán várja az egyetlen egy azt, aki Isten neki adta. És akkor szerintem ezek az értékek mentén, ha én mondom, ezt nem tudom, hogy értik, de amikor egy 18 éves, egy nagyon tényleg jó kiállású fiatalember volt, azóta már tényleg megtalálta a párját, és ez hatással van rájuk. Tehát amikor a saját generációjukba ilyen hithősök mennek előttük, 18-19-20 évesek, és akkor azok kiállnak, elmondják, azt szerintem nagyon nagy hatással van rájuk. Ez csak egy volt a sok minden közül. Igen. Azt ajánlottuk fel itt ezen a találkozón, hogy ugye az az érzése van, amikor elmegy egy ifjúságira ez a pár megmaradt tinédzser, hogy ennyire kicsi az egyház. És sokkal vonzóbb a számára a helyi valamilyen sportklub, vagy hát a diszkó, vagy valami, ahol azért mégis sokkal több vele egykorú találkozik. És hogy létrehozni egy olyan nagyon nagy méretű közösséget, amihez azt érzi, hogy... Tehát itt a táborban azt érzi, hogy sokkal nagyobb a kereszténység, mint az, ami otthon az a mi kis gyülekezetünkben, hogy itt tartokozok ehhez a csoporthoz, emiatt nem csak tábort, hanem 2-3 havonként egy egész szombatos vagy egész hétvégés találkozó volt a tervben, és egy mozgalom, amihez így tartozhat, a interneten, Facebookon keresztül is állandó kapcsolattartás, és a csoportok látogatják egymást, még azon túl, hogy van ez a találkozó. Tehát egy nagy közösséghez tartozás, aminek az értékei mély keresztény értékek. Ez nekem 40 éves tapasztalat, ugye a 70-es évek végén akkor... indult el ilyen titkos táborok a református egyházban, aminek a részévé válhattam. Ott olyan megtérés folyam indult be, és olyan közösség támadt belőle, ami isteni csoda volt. Tehát
Tehát teljesen természetes volt az, hogy akik eljöttek, azok nagyon-nagyon mély ilyen Isten érintéssel zokogva, hogy megtértek mindenféle erőltetésnek. Egyszerűen annyira olyan jelenléte volt Istenben. Hajnalban 4-kor, 5-kor keltünk fel a szolgálók imádkozni, és utána ilyen, és ebből egy ilyen kis mozgalom alakult ki, és akkor ezt áthoztam a mi gyülekezetünkbe, ott is elindultak ilyen táborok, utána elkezdtek mozgássérültek megtérni, és ő számukra külön táborokat csináltam. Fiatalok életében egyébként a tábor nagyon nagy jelentőségű, ez egy, mert ott egy héten keresztül Isten jelenlétében van. Egyébként évközben van egy heti 3/4 órástól másfél órás valamilyen ifjúsági alkalom, az nem annyira nagy nyomot hagy, mint az, hogy 8 órát van az iskolában naponta. Egyébként a 7 maradék 165 órájában viszont olyan töményen éri mindenféle más hatást, ez az őrületes információ áradat. Hát én is ugye részese vagyok, bár a koromnál fogva már nem megyek annyira a fősodorban, de bizonyos kommunikáció föntartása véget kénytelen vagyok. Én is, de egyébként látva, hogy a fiataloknak ez mennyire meghatározza az életét, valóban óriási szükség van ilyenre, hogy értékeket tudjanak elkülöníteni. Igen. És ami még nagyon fontos, ami aztán átadom, csak hogy amit a táborunk képvisel, meg a képzésünk is, hogy tehát a tinédzsereknek fontosabb a közösség, mint az alkalmak. Nem lehet az, hogy abban gondolkozok, hogy mindig készülök valami alkalomra az ő számukra, hanem hogy nagyon mély közösség alakuljon ki azok között, akik ott vannak, és hogy az ő számukra nagyon-nagyon vagánynak kell lenni, és nagyon mélynek. Tehát ők ez a kettő az, amire nyitottak, ami a kettő között van, ami langyos, az nem kell. Azt kivetik. Tehát a tábor is úgy épül fel, hogy rendkívül vagány, és ilyen egészen megdöbbentő élmények, és ami pedig tanításban, és biblikumban, és dicsőítésben van, azt pedig igyekszünk nagyon-nagyon mély, látszólag nem szinte azt gondolnánk, hogy nem ennek a korosztálynak való, de ők erre éhesek. Hát József Attilát olvasnak az iskolában, második világháborúról tanulnak, olyan mélységű irodalmat, történelmet, biológiából, kémiából, amit a világ szerkezetéről tanulnak, miért ne beszélhetnénk mi is hozzájuk mélyen Istennel kapcsolatosan. Tehát, hogy nem kell gyereknek tekinteni őket. Igen. Bocsánat. Igen. Tehát 8 éve van tábor, most tehát magának a közösségnek, vagy ennek a csapatnak a végteleni tini lett a neve, tehát a végtelen és a tini szavakból egybe mosásából, és tehát a tábor a talán az egyik legnérvadóbb, és utána tehát ez ismétlődik mindenféle néven, tehát hogy mindennek van valami neve, minden tábornak is külön neve van. Az első tábor, ami hogy meghökkentő legyen, a borzalomtábor volt, ez volt a neve, hogy borzalomtábor, és akkor minden évben kitalálunk valami ilyesmit. Volt egy ilyen, az tetszett nekem, hogy T-boy. Ez a T-boy tábor, ez a tékozló fiú, tehát a T-boy. Tehát, igen. Igen, na, szóval próbálunk ki ilyenbe is. Igen. Alapjában véve, tehát amivel hívogatjuk a fiatalokat, hogy, és világi fiatalokat is, tehát ez egy kitétele a tábornak, hogy próbálunk evangelizációs tábor lenni, és minden évben azért 10-20 fő között térnek meg ott fiatalok, hogy ilyen extrémebb dolgokat is csinálunk. Mint például van paintball készletünk, a saját tinieink paintball osztatják a többieket, quadunk, van két quadunk, kispolszkival lehet autót vezetni, ilyen autóvezetési gyakorlatot lehet alapszinten szerezni, de ez nagy élmény. Én nekem gyerekkoromban ilyen vágyaim voltak, igazán alapjában véve ezek drága sportok, és nálunk a tábor nagyon alapköltségen van, tehát olcsó. Mondhatom azt, ez több dolognak köszönhető, főleg az, hogy a munkatársaink ingyen vannak ott, az, hogy a helyet nagyon kedvezően kapjuk, és ami még nagyon fontos, hogy van a Crossfire, ez egy zenekar, és ők egy ilyen dinamikus
Hillsongos, rock'n'rollos dicsőítést vittek bele ebbe az egészbe. Ők is a tábor közben születtek meg, és a tábor az egy ilyen összevonja, akik szeretik a crossfire-t, azok jönnek a táborba. Ez a zúzós dicsi, ugye így mondják a tinik, én tőlük hallom. Igen. Tehát én is közel áll hozzám, és Szabolcstól tanultam, hogy a zene hangerejében sose lesz egyforma egy tini és egy felnőtt ember, mert a tini az mindig hangosabban szereti, ugyanígy a ruhát. Ezt tőle tanultam, ruházkodásba is nehéz utolérni őket, és ebben soha nem fogunk stimmelni, de az az érdekes, hogy amikor eljön egy tini a táborba, először van ott, akkor ő azért jön el, hogy paintballozzon, vagy kvadozzon, vagy valami történjen vele, és akkor amikor értékeljük a tábort, akkor még kedden ráült a kvadra, és akkor paintballozott, és akkor ez volt a number one élmény, ez volt a legnagyobb élmény, ami valaha történhetett, aztán szerdán egy dicsőítés alatt elsírta magát, nem tudta, hogy mi történt, de találkozott Istennel, és azt mondja, hogy a paintball és a kvadra sehol nincs ehhez, az élményhez, amikor megtér az ember. És amikor ott 150 tinédzser így sír, egyszerűen mondták olyanok, akik a konyhán szolgálnak, hogy próbáltak átmenni a termen, de nem tudtak átmenni a termen, annyira ott volt a Szentlélek, hogy ők is leborultak és imádták Isten. És igazán az ötödik év körül lett egy olyan, amikor már felnőtt egy generáció, hogy odáig mi képviseltük azt, akik kimondták, akik merték, akik bátrak voltak, és utána most már jött egy generáció, aki helyettünk, nekünk most már Isten azt mondja, hogy maradj csendben. Üljél nyugodtan, csak figyeljél, majd elvégzi. És akkor látjuk azt, hogy azok a 18-19-20 éves tinik felállnak a színpadra, és akkor bizonyságot tesznek, imádkoznak betegekért, gyógyulásokat élünk meg, hogy nagymamáért imádkozott az egész tábor, aki három dolog miatt kellett volna, hogy meghalljon, és akkor két nap múlva mondták, hogy túlélte a műtétet, egészséges felállt. És, tehát azért csodákat, nagyon sok csodát élünk meg, és ez egy olyan kihívás a nagyobb tiniknek, a kisebb tinik meg látják a nagyobb tiniket. Én ebben hiszek, hogy ami előttünk van, arra abba az irányba akarunk menni. Igen. És ami én még ilyenfajta megtéréseket nem láttam most. Második évben volt az, azt hiszem, második év előtte nem emlékszem, de hogy úgy tértek meg tinédzserek, hogy nem volt megtérésre hívás. Tehát, hogy feláll a lelkész, és azt mondja, hogy arról szeretne beszélni, hogy mit jelent elfogadni Jézust. Feláll egy fiatal, és elindul felé. És akkor mondta, hogy elnézést, mit szeretnél? Hát szeretném az Úr Jézust elfogadni. És akkor mondja, hogy van itt még valaki, aki szeretné az Úr Jézust, és elkezdenek felállni, és még nem prédikált. Igen. Semmit nem, és jönnek. Tehát, hogy már Istennek önmagában a jelenléte már annyira meggyőzte őket, hogy természetes, hogy jönnek így. Igen. Tehát akkor, ha jól vettem ki a táborról, és az utána való két havonta, három havonta való ébren tartásáról a tábori élményeknek, ugyanannak a csapatnak a részére, akkor ők tovább viszik ezt az élményt, hogy így mondjam, megtapasztalást, és ez hogy jelentkezik a helyi gyülekezetekben? Tehát amikor visszaérkeznek a fiatalok egy-egy táborból, akkor tehát ez általában nem mindig úgy van, hogy egyszer eljött a gyerek, és akkor utána visszajött, mint egy szent, hanem általában úgy van, hogy valami változott. Tehát úgy lehet látni nála, hogy valami változott, de most beszéltem pont valakivel, aki a harmadik táborba döntött úgy, hogy ezt most tényleg komolyan fogja csinálni. Tehát ez nem az csak lesz, hogy felfújtunk egy lufit, és akkor egy-két hónapig úgy komolyan gondoljuk, és most már látom, ahogy megyek a gyülekezetbe, ő az ajtón álló, vagy ő, aki a kosarat hozza, és akkor olyan büszke az ember rá, hogy ő eljutott odáig. De emlékszek, amikor még csak 15 éves volt, és akkor lamentált a világ és a kereszténység között, hogy ez hogy lesz, de ezek a fiatalok azért jó visszajelzések, most már van egy
torkolattűz nevezető, ez egy szolnoki esemény, torkolattűz ennek része, és ott pedig az van, hogy fiatalok szolgálnak fiatalok felé, és látjuk azokat a fiatalokat, akik komolyan vették ezt a dolgot, már szolgálnak, már prédikálnak, igét hirdetnek, bátorítanak, tehát azt lehet látni, hogy már egy generáció felnőtt, tehát most húzzák a következő 2-3 generációt maguk után, és már ők a jó példák, nekik is voltak jó példák. Kaptunk Debrecenből segítséget az első évben, a Szabadkeresztény gyülekezetből, Lakatos Péter, és akkor ők egy nagyon erős húzás volt egyből az indulásra. De az a jó, hogy a tábor is felnőtt ehhez a dologhoz, és sok pásztor megjelenik, prédikál, és tehát az ifjúság pedig úgy kinyílik az, hogy mennyi minden van mondjuk Isten országában, ez egy nagyon színes ország. És akkor számokban kifejezve, tehát mondtátok 8 éve, bocsánat, 8 éve indult, számokban kifejezve, hogy növekedett. Hát, tehát ezt hozzá kell tennünk, hogy ez sátortábor, tehát hogy ahogy a sátrakat vesszük, úgy növekszik a tábor, meg van medencénk is, tehát ez is nagyon érdekes, hogy bemerítés is van, és ahogy vettük a medencéket, mindig nagyobbat vettük, mint egyre több bemerítkező lett. De ezt mi nem gerjesztjük, meg nem is akarjuk, ők készülnek rá, hogy ők ott szeretnének a táborba a barátaik között bemerítkezni, és ez mindig lelkészi egyeztetéssel van, vagy pásztori egyeztetéssel, meg szülői egyeztetéssel, hogy valakit bemerítünk-e, sőt a szülők el is jönnek megnézni a gyereküket nagyrészt. Tehát alapján bevő a tábor az olyan 60 fővel kezdődött, ugye? Igen, 60-70 fővel, igen. Aztán volt egy nagyobb csoport, aki kivált, akik a saját táborukat kezdték el, és ennek ellenére növekedés történt, és hát most 150 fő. Most 180-an voltunk a idei, tehát ez a végén a 180. Igen, ez a királyságban készült, tehát a Made in Kingdom, ez a királyságban készült, vagy a Mennyországban készült című tábor volt, és ez mondjuk, ez már itt a 180, ez már sarkosan viszi, tehát itt már egy másik sátrat is kellett állítani, egy nagy sátrat, hogy külön válasszuk a 15 év alattiakat és a 15 év felettieket, mert a terem az ilyen kényelmesen olyan 110 főt tud befogadni, és azért lett egy 110, vagyis hogy egy olyan 80 fős sátor és egy 80 fős helység, ahol ketté osztottuk őket, és most ennek éltük meg. Minden évben van valami újdonság. Tehát volt olyan év, amikor Gödöllőn van egy repülőtér, akkor ott 157 embert tudtunk felültetni repülőre, és ott kb. 50%-a életében akkor repült először. Ez volt a felemelő tábor. Ez a felemelő tábornak. Igen. Mert léghajót nem sikerült szereznünk. Tehát igen. Így repültünk, de Isten kegyelméből. És igen. Akkor a 2017-es évben is vannak tervek újabb táborra, vagy ez még alakulóban van? Hát ez most már olyan ez automatikus, már, tehát már, hogyha nem csinálnánk semmit, akkor igen. Is létrejönne. Egész évben készülünk a táborra. Tehát lényegében azonnal elkezdődik a készülés, először egy kiértékelés, és utána folyamatosan a készülés a következő táborra. Annyit szeretnék mondani ehhez, szóba került a bemerítkezés, hogy a tábornak vannak református résztvevői is, de úgy, hogy egy csoportban, tehát hogy együtt jönnek, és tehát nincsen felhívás bemerítkezésre, hanem azok a fiatalok, akik itt saját maguk kérik a bemerítkezést, tehát hogy nincsen erre nyomás, aki esetleg másféle típusú egyházból jön, nem nyomjuk őket ezzel kapcsolatosan, és az látszik, hogy jöttek azért szolgálók szolgálni a táborban, hogy el tudják kezdeni a saját szolgálatukat. Úgyhogy így van így agapé és baptista református olyan indulás, ami úgy tűnik sikerült átadni ötleteket, meg dinamikát, meg koncepciót ahhoz, hogy tudjanak elkezdeni így tábort. Az idei táborunk, az nem titok most már, ugye? Nem. Tehát igen.
Egy nehéz témát fogunk meg szerintem, de... Igen. Két címe is lesz majd neki, tehát ezt még itt most fontolgatjuk, de tehát van egy alapvető, ez a Star Wars-ban a mostani résznek az volt a címe, hogy Zsivány egyes. Igen. És mi a Zsidó egyest vettük célba. Uh-huh. Ugye ez a tábor címe. Ez a tábor címe. Uh-huh. Ami egyébként a Bibliában egy fejezet, egy gyönyörű szép fejezet, ami igen. Jézus Krisztus istenségéről beszél. Igen. És hogy vetette, és most gondolkoztunk, hogy lágyítsuk ezt a címet, mert az a Zsidó egyes, az gyere el a Zsidó egyes táborba, ez tényleg elég provokatív, és tehát a forradalom, tehát ez még bejön a címek közé, hogy valószínűleg a tábornak nem Zsidó egyes lesz a címe, bár ezt a felhangot már megkapta, tehát ezt már mindenki tudja, hogy ez lesz, de azért, hogy tudjunk hívogatni, tehát a táborba tudjunk olyan fiatalokat hívogatni, osztálytársak jönnek ilyenkor, stb. Könnyebb legyen, azért ez a Revolution One címet fogja a Facebookon viselni. Igen. Még azt akartam elmondani, hogy ami szerintem nagy kedvence a tinédzsereknek, és szerintem itt a fiúk 90%-a ezért jön, hamburger, helyileg készített, ott a helyszínen készített hamburger grill lángon. Igen, Jézus is gyakran úgy tanított, ugye, hogy először megetett a sokaságot. Igen, igen. De gyrosz, de rendesen gyrosz vágó készlettel. És akkor a grillhús, tehát a tipikus azok az ételeket, tényleg a tinédzsereknek az ételre mostanában azért nem szokott panasz lenni, hogy ott nem tinédzserekhez szabjuk az ételt, és ráadásul ötször eszünk, tehát hogy éjszaka még egyszer, második vacsora is van, biztos, igen. Ami biztos. A tinédzserek számára ez nagyon fontos, tehát 11 után újra megéheznek. Ugye eredetileg ez azért is volt, mert elkezdtek kiözönleni 11 óra körül a konyhába, hogy van-e valami még valami. Igen, hűtő, nyitogatás, igen. Ezt megelőzni, létrehoztuk a második vacsorát, ami el is fogy szépen. Hát ez egészséges tényleg. Igen, és hogyha esetleg úgy tudnátok az évek távlatára visszatekintve néhány olyan ige témát mondani, talán egy azért már így, vagy egy-kettő így menet közben elhangzott, de ami így az üzenet gerincét adja egy-egy táborban, tehát hogy talán a kedves nézőknek is több fogalma lehessen róla, nekem is, hogy több fogalma lehessen róla, hogy milyen igei füzér mentén vannak a tanítások, gondolom nyilván kapcsolódik a főcímhez az egész hét anyagok, gondolom én. Igen. De hogyha ezzel kapcsolatban mondanátok valamit, hogy a igéből ez hogy van megalapozva? Tehát például a felmelemelő tábor az József történetére alapult végig. Arról szólt, hogy József, aki kis tinédzserként rabszolgává lesz, utána börtönbe kerül, az egész időszakban Istennek a kezében volt az élete. És a végére, hogy felemelte őt, de hogy ezen keresztül formálta őt. Tehát a felemelő tábor József története, akkor volt a T-boy, az a tékozló fiú történetére, az is egy tinédzser fiú, illetve két tinédzser fiú, a fiatalabb és az idősebb, és az egyik, aki elindul keresni önmagát, akinek kevés az a gazdaság, az a farm, ahol felnőtt, és szeretné megismerni azt, hogy mi van a nagyvárás. Ezen keresztül a mai, tehát ezeknek a fiataloknak a jogos igényei, a szüleikkel való kapcsolatuk, nagyon-nagyon jó, tehát nagyon-nagyon mély témák egész héten keresztül nagyon jól lehetett tárgyalni. És akkor volt, nem tudom, mi volt a tábor címe, amikor a határok volt, amikor a Noé történetét vettük. Ott az arra épült. Noé is hol a határ, vagy valami ilyesmi határ? A határtábor volt. Határtábor. Hat igen. Ár, igen. Hat ár. Igen, mert az volt a hatodik táborunk. Igen, igen. Hat ár. És az a Noé történetére épült, ahol hogy olyan határhoz érkezett az emberiségnek a története, amin
keresztül csak a Noénak a családja jutott át, és hogy a tinédzserkor is egy határ, illetve hogy az életben vannak olyan határok, amikor átlépünk, akkor megváltozunk, egy új világ keletkezik, és ez nem csak a tinédzserkor volt, erről is szó, mert már fiatal felnőttek is voltak, és az ő nekik az a nagy határ, amikor felveszik a felelősségét a családnak. Tehát egy kicsit erről is volt szó, de azért elsősorban a tinédzser, a gyerekkorból a felnőtt korba való átlépés, ezen a határon való átlépés, ennek a nehézségei és ennek a tartalma is. Tehát mindig az adott igét, azt egészen aktualizáljuk az ő korosztályukra, és a korosztályuknak a problémáira, érzelmi mélységeire, kérdéseire, természetesen kis csoportos feldolgozással, tehát többféle fajta feldolgozással, egy nagyon mély ima sétál valami a hétvége felé, amin végig mennek, és... Igen. Erről hogy mondjuk már az ima sétáról, ez Szabolcsnak a vívmánya, de mégis, hogy jövő, tehát csak az, hogy annyiszor éltem át azt, hogy egy tábor este lecsendesedik, és Isten megjelenik, és akkor ott átjelnek valami. És akkor volt egy vágy a szívemben, hogy olyan jó lenne, hogy délelőtt legyen ez. Tehát, hogy ne menjünk bele ebbe a sémába. Délelőtt nem lehet azt, hogy az egész tábor leborul Isten előtt, és valami történik délelőtt. Uh-huh. És akkor Szabolcs hozta ezt a imasétát, és már az első alkalommal olyan katarzist éltek át a gyerekek, csak olyan egyszerű volt a feladat, ilyen feladatokat ad Szabolcs a csoportoknak, hogy álljanak körbe a fa körül, és számlálják meg, hogy hány gyümölcs van rajta. És utána felolvasták, hogy az a fa, ahol nincs gyümölcs, azt kivágattatik. És akkor utána úgy beszámoltak róla, hogy ők ezt annyira mélyen átéltek. Vagy volt két cég, és akkor azt mondták, hogy itt az Úr Jézus ül melletted, mondd el neki, hogy mi van. Vagy volt olyan, hogy le kellett venni a cipőt, és akkor mezítláb kellett gyalogolni, és akkor éljék át azt, hogy milyen az Úr Jézussal. És akkor itt, ezeken a részeken, én egyszer kimentem így a táboron kívülre, és néztem, hogy az egész tábor imádkozik, Istennel van, és akkor megértem azt, hogy valamit vágytunk, és akkor végre ott délelőttünkért, ott egy olyan mély élményben vannak a gyerekek nagy része, hogy mire elér a 7.-8. állomáshoz, akkor már teljesen áthangolódik, és utána nem akarnak elmenni, hanem ott akarnak maradni, nem akarnak ebédelni, hanem azt, amit átéltek, ezt mesélik egymásnak, hogy ki mit élt át. És maga a tábor, ezt meg hozzáteszem, hogy ilyen kis csoportos rendszerben dolgozik, tehát korosztályba egymás mellé ültetjük a 13 éveseket, 12 éveseket, és van egy felvezető prédikáció, de utána egy óra hosszában beszélünk erről. Tehát a tinédzser kornak ez egy fontos dolog, hogy ő beszélhessen róla, és hallja meg a korosztályának a véleményét. Igen, sportolni is ezekben a kis csoportokban sportolnak, és ezért... Nincsen az, hogy, mert azért van elég nagy korkülönbség a 12-től 18 évesig, de nem, tehát a beszélgetni is, a vele egy azonos korosztályúak csoportjában beszélget, sportolni is, és nem kerül kellemetlen helyzetbe a kisebb vagy az idősebb meg azért, hogy ilyen kis nudlikkal ő nem akarja megosztani a gondolatait, tehát hogy hogy így ez a kis csoportrendszer nagyon-nagyon sok szempontból segíti a táborját. És ugye mondtátok azt, hogy szó volt erről már, hogy ezt úgymond ébren tartandó 2-3 havonta gyakorlatilag ugyanezekkel a fiatalokkal újra és újra találkoztok. Azok hogy zajlanak ezek a frissen tartó találkozások? Hát ezek, tehát ott a Észak-Magyarország, illetve Budapesten is van egy ilyen alkalom, ahova a táborba bejövő csoportok és vagy vezetők, azt ők kitalálják, hogy ők tartanak valamilyen ilyen alkalmat, amire meghívják a csoportot. Például Cseperre, a Tini Day-re, az volt a neve, hogy Tini Day, és akkor ők rendszeresen tartanak ilyen alkalmakat, ahova megérkezik ez a csoport, és inkább most már ott tartunk, hogy kicsit visszább kell fogni, mert minden hónapban nem tudjuk mindenkit erre így rávenni, de tehát viszonylag 2 hónaponta azért rendszeresen találkozik ez a csoport, és az, amit megtapasztalnak, hogy az iskolában nem olyanok a
nem olyanok a gyerekek, mint én. Nem azokon a elveken működnek. Nem találok barátot. Nehéz barátkozni, mert ők cigarettáznak, vagy inni járnak, vagy az a sik. És akkor ő nem találja a helyét az iskolába. Akkor, tehát ezt konkrétan elmondta egy lány, hogy ő imádkozott azért, hogy Isten adjon neki barátot, és annyira depressziós volt attól, hogy nem tudta elmondani valakinek a gondolatait, hogy ilyen felszínes beszélgetésekben van, pedig ő egy mély lány, hogy úgy könyörgött Istenhez, hogy adjon barátot, és akkor a táborban, meg utána ezeken az alkalmakon most elmesélte, hogy 6 igaz barátja van. Ő csak egyet kért, de Isten 6-ot adott, és azt mondja, hogy őnekik ugyanazok a problémáik, ugyanazon az elven beszélgetnek, ugyanazokba kell nekik gondolkozni, és az ország különböző tájain. És akkor ők mindig találkoznak, hétköznap gondolom használják a telefon meg a Facebook adta lehetőséget, de utána, amikor ilyen lehetőség van, akkor ők így zsonganak. Tehát lehet látni, hogy zsong az egész, mert egymásra találnak, és ez mindig úgy bővül a kör, látszik az, hogy megint felvettek, még egy lány oda került, és akkor így, hogy jöhetett fiúk, lányok, ilyen országos barátokat szereznek, mondhatom így. Igen, illetve vannak olyan országos méretű, nagyobb megmozdulások is, ahol mindig figyelem, hogy mennyi tínézser van, biztos ezek közül is ugye sokan ott vannak, akár csak a most már 17. volt azt hiszem a nyáron, és most jön a 18., ami Debrecenben Lakatos Péterek szerveznek a dicsőítő tábor. Ezen is egy jó alkalom, vagy ez az a nap alkalmak, hát ott még nagyobb tömeg van. Igen. És mindig örömmel látom, hogy rengeteg tinédzser is megjelenik, és 20 év körüliek. Ezek mind olyan erősítés jelentenek nyilván számukra, amitől, hogy mondjam, az identitásuk erősödik, hogy nem vagyunk egyedül, sokan vagyunk, ez tudom, hogy nagyon fontos egy tinédzsernek, és talán így könnyebb megállni az, hogy ne a osztálytársi kör vagy haveri körnek a szubkultúrája vigye magával, hanem a keresztény értékeket tudják megélni, ami nem egyszerű tinédzserkorban, az biztos. Igen, ilyen a csillagpont is, ugye a Református Egyháznak ez a 3000 fő körüli ifjúsági találkozója. Az milyen korosztályt érint? Az 16-tól 30-35-ig, tehát egy kicsit ennél tágabb korosztályt, de ilyen nagy, hogy egy nagyon nagy közösséget élnek át, és hát közel 200 féle különböző alkalmon tudnak ott részt venni a különböző időkben, amellett, hogy több mint 100 kis csoport. Tábor jellegű sátrakban alszanak a legtöbben, több mint 100 kis csoport van. Én a kis csoportvezető képzésében szoktam részt venni, meg ott ilyen előadásokat tartok, és van Isten tisztelet reggel este, és délután pedig hihetetlen mennyiségű koncert, és aztán utána pedig 3 vagy 4 helyen párhuzamosan koncert van. Több mint 30 koncert szokott lenni általában. Tehát, hogy együttesek jönnek, mindenféle típusú is. Az is egy ilyen közösségélmény. Tehát ez ennek a korosztálynak, hogy a keresztény világon belül éljen meg egy olyan közösséget, amit korszerűnek érez, és amivel szívesen vesz részt, ez fontos. Tehát, hogy az Isten hit az nem csak egy száraz, elsősorban nem arról szól, hogy mit nem csinálok, hanem inkább arról szól, hogy mi mindent csinálok én, mint keresztény. Tehát egy pozitív élmény legyen a számukra. És természetesen ezen kívül nagyon sok szó esik a pozitív, tehát a szolgálatról, és itt az evangélium hirdetése most már a táborban, már része az evangelizáció így a tábornak, tehát egy csoport az napközben kimegy, és az utcákon is van. Ez a nagyobb, tehát amikor 19 évesen már rájöttünk arra, hogy őt igazán a kvadozás, pénybolozás már tavaly, meg tavaly előtt csinálta, neki ez körülbelül ennyi volt, őt már annyira nem ez izgatja, hanem az, hogy tudja a kereszténységét megvallani. Örülök, hogy előhoztátok ezt a témát, mert nyilván
miután egy pár éven keresztül részt vesz valaki, ugye a cél, nyilván nektek is a célotok az, hogy aztán ők olyan megerősödve a saját keresztény identitásukba, hogy már nem azért kell a tábort rendezni, hogy mondjam, folyamatosan a világ hatásai elől egy menedékként, meg felerősítőként valahogy szinten tudjanak maradni, vagy kapaszkodni tudjanak, hanem pont megerősödve igazából ők maguk tudjanak aztán azok felé, akik esetleg addig sodorták volna őket, azok felé bizonyságot tenni Krisztusról, mert hát végül is ez a igen, és akkor az elhívása. Tehát ezen amikor kimegy az utcára, és akkor van valamennyi képzés róla, de igazán azt, hogy kell bizonyságot tenni, ezt gyakorlatban lehet megtudni a legjobban. És akkor emlékszem rá, hogy egy fiatal lány volt, még soha életében nem tett bizonyságot se, nem hogy utcán idegeneknek. Tehát ezért ez egy meredek dolog, és akkor mondtam, hogy ne aggódj, majd Isten előkészíti ezt a dolgot. Ő azt hitte, hogy én fogok beszélni, tehát arra számított, hogy ott vagyok én, majd én mondom. És akkor mondtam, megálltunk egy hölgynél, a padon ült, és mondtam, hogy mi egy keresztény táborban vagyunk, és szeretnénk, ha meghallgatna egy bizonyságot, el fogja mondani. És akkor mondtam a lánynak a nevét, és akkor a hölgy így válaszolt első bizonyságra, azt mondja, pont most gondolkoztam, hogy el kéne menni a templomba. Azért Isten hogy előkészíti ezt a dolgot, igen. És akkor a lánynak sokkal egyszerűbb volt, mert egy olyan befogadó, tényleg, aki ott ült a hölgy, olyan befogadó volt, hogy utána beszélgettünk, és mondta, hogy ő is küszködött fiatal korában ilyenbe, és milyen jó, hogy nekik vannak segítői, és egy nagyon pozitív élmény fakadt, és utána a lány egyre bátrabb lett, a ötödik nap már ilyen nagy fekete ruhás, halálfejes lányoknak mondta el a bizonyságát, és mind a két lány sírt, ami alatt ő elmondta, hogy ő hogy küzdött az elutasítottsággal, és hogy találta meg Istenbe önmagát. Igen, ezek óriási dolgok, amikről ők maguk mondják el, azt hiszem ez a leghitelesebb. Igen. Hát ez nagyon csodálatos, és nagyon jó, hogy ilyen munkát végeztek, és remélem, hogy ezt a mostani adást látják olyanok, akiknek esetleg segítség lehettek. És akkor el lehet érni ugye ezt a szolgálatot. Ugye a csillagpont az elég ismerős már, legalábbis nekem is, aki talán ezen a területen nem vagyok annyira aktív, de én is elég sokat hallottam már erről. És úgy félfüllel azért hallottam erről a táborról is, és nagyon köszönöm, hogy mindezt elmondtátok, mert úgy gondolom, hogy pont ez a kritikus korosztály, amivel minden lelkész küszködik, hogy hogyan próbálja őket valahogy megtartani és izgalmassá tenni nekik és vonzóvá tenni a keresztény életet, ami egyébként az, csak tínézserkorban pont a legnehezebb ezt úgymond ráeszméltetni a gyerekeket erre. Úgyhogy ez egy nagyon-nagyon értékes szolgálat, és nagyon örülök, hogy az évet így indítottuk, ezt az évet, tudni kell az első beszélgetésünk, hogy 2017-es évben a párszor válaszolt bővebbenben, és nagyon örülök, hogy eljöttetek, és én azt még, hogy akkor el lehet érni ugye a Barnabás csoportot, meg a Remát, gondolom ezt kigugolozik az emberek, és akkor megtalálják. Reménység magjai alapítványban van tini képzés, tehát nem a tiniket képezzük, hanem a tini vezetőket. Így van, illetve a gyerekvezetőket. 12-től 18 évesekkel foglalkozók, úgyhogy külön a 12-től 14 évesek korosztály problémái és életkérdései, és a másik korosztály. Igen. Igen, és a Barnabás csoport az pedig kifejezetten lelkészek és vezetői csoportok, presbitériumi csoportok számára, illetve akik világban vezetői, például a GLS konferenciának a szervezésében is részt veszünk. Igen, itt volt a stúdióban a GLS konferencia főszervezői, a Judit, illetve a János, igen. Kovács Judit és hova János vezeték nevét, nem tudom, csak tudom, hogy János, meg az arc előttem van. Úgyhogy nagyon jó beszélgetésünk volt, meg én magam is részt vettem. Azt élvezem én magam is természetesen az ilyen ökumenikus
jellegű megmozulásokban, hiszen amiről beszéltetek, az is végig erről szól, és nem is igen hangzik el konkrétan felekezethez kötve, hanem pont az, hogy egy nagy összefogással történik. És ez nagy öröm látni. Pont most ugye január harmadik hetében szokott mindig lenni az ökumenikus ima hét, most már sok-sok évtizede, és hál' Istennek Magyarországon is azért az a tapasztalat, hogy egyre több felekezetben a lelkészek egyre nagyobb számban nyitottak az ilyen típusú együttmunkálkodásra, és most is pont ebben az órában is éppen nálunk otthon, hogy így mondjam, Szigetszent Miklóson is van egy ilyen alkalom egész héten, minden este, és nagyon örülök, hogy az egyik lelkész kollega, ahogy elmondta a bevezetőjében, ő kezdte ezt az ökumenikus imahetet, azt mondta, hogy a határ nem a felekezetek között húzódik, hanem épp a mostani ökumenikus, a 2017-es ökumenikus imahétnek az alap ige szakasza a 2 Korintus 5, 14-21-ig bezárólag a megbékélés szolgálata, hogy a határ ott húzódik, hogy vajon még régi gondolkozásúak-e, vagy pedig íme minden újjá lett, ugye mi a 17. vers, tehát a 2 Korintus 5.17, hogy íme egy új állt elő, és ezt nagyon jó látni, hogy egyrészt az ökumenikus mozgalom, vagy akár ez az ima hét eredményeképpen is szép lassan, de egyre több helyen bemegy a köztudatba, és egyre rugalmasabbak, és egyre nyitottabbak a különböző felekezetek lelki pásztorai, az együttmunkálkodás, és ez nagyon-nagyon jó dolog. És nagyon örülök, hogy ilyen beszámolót hallottam tőletek, hogy a fiataloknak a megnyerésében is egy ilyen típusú összefogás van Magyarországon. Azt hiszem, ez egy nagyon reményteljes dolog, és a jövőre nézve nagyon reményteljes, úgyhogy én nagyon köszönöm, hogy mindezt megosztottátok a kedves nézőkkel is, és akkor lehet tudni az időpontjáról, hogy az idén, az ki van már tűzve? Augusztus második hete. Augusztus második hete. Végtelenítini Facebook oldalon lehet mindent tudni rólunk, tehát ott jön fel a jelentkezési lap, meg mindenféle ilyesmi. Igen, igen. Jó, hát nagyon köszönjük, és akkor sok sikert kívánok nektek továbbra is ehhez a munkához, majd én is az én vezetőimnek, a ifjúsági vezetőimnek majd mondom, hogy figyeljenek erre oda, mert nekünk is nyilván vannak ilyen szükségeink, és tényleg nagyon jó, hogy ti ezt már sok éve és sok tapasztalata a háta mögött, és úgymond eredményekkel is, ez egy nagyon-nagyon csodálatos dolog, dolgoztok együtt, úgyhogy továbbra is ezt kívánom, hogy ebben nagyon erősek legyetek. És Szabolcs, tudom, te is egy időszakban voltál lelkipásztor funkcióban, hogy így mondjam, és Attila, te is. Hogy látod a gyülekezetben, tehát és több gyülekezetre van rálátásotok, ugye akár így a Barnabás csoport, vagy a Remán keresztül is, hogy ezek a megújult tinédzser csoportok milyen módon tudnak áldást jelenteni egy-egy helyi gyülekezet számára. Túl azon, hogy ők maguk úgy egészségesek, meg jól megvannak, meg vannak új megtértek, de ez a gyülekezetre, a helyi gyülekezetre milyen mértékben hat ki, vagy milyen módon hat ki? Hát ez szerintem megítéli a gyülekezetet, tehát a tinédzserek azok egy ilyen elég radikálisan nézik azt, hogy én nem akarok olyan lenni, mint az apám, vagy az anyám, és nem akarom úgy csinálni, ahogy ők. De amikor én azt látom, hogy amikor azt a tábort élik meg, amikor elkapják a Szent Szellemtől azt a ajándékot, hogy ő nekik kell már beletenni, tehát már nem néző és kritikusként vesz részt egy gyülekezetbe, hanem mint ő is játszik már a pályán, már felvettem a meszt, és én is, akkor viszont a húzó ereje lesz a gyülekezetnek. Tehát ezeket túl kell élni a gyülekezetnek, nehéz, kritikusan néznek ránk, meg stb., de ha túléli a gyülekezet, akkor pont ebből lehet egy ilyen friss erőt nyerni, és utána egy jó támogatással ott nagyon beforog a gyülekezetbe az a fiatalos erő, ami a tinédzserekben van. Igen. Szabolcs. Igen. Hát azt, hogy ez a
ez az egyik legjobb befektetés, amit a gyülekezet csinálhat. Tehát lényegében, ha rá koncentrál a tinédzser korosztályra, akkor egy pár éven belül így lángra gyulladt, Isten kereső szolgálókat kap vissza, akik a gyülekezetben, de nem csak a gyülekezetben, hanem a világban is megélik a kereszténységüket. Tehát lényegében azt szoktam mondani, akik tinikkel foglalkoznak, tehát azzal kezdem a tinédzser vezetőknek a tanfolyamot, hogy a ti szolgálatotok a legfontosabb a gyülekezetben, és a ti szolgálatotok az a legkevésbé látványos. Mert őket lenézik, ahogy beudalognak a gyülekezetbe, az esetleg a kis furcsa ruházatukba, meg a viselkedésükkel, de ha segítetek nekik közösséget találni egymással is, megtalálni Krisztust, akkor a gyülekezetbe ébredést hoznak ezek a fiatalok. Tehát ezt nagyon sok helyen látom, hogy milyen óriási erőt jelent pár éven belül. Igen. És említettétek itt a táborok kapcsolódási pontjainál, hogy lelkészekkel is egyeztettek, akár például ugye a bemerítés kérdésében, ami ugye nem mindegyik egyház ezt gyakorolja, hogy a különböző lelkészektől úgy gondolom, hogy ez azért kihívás és rugalmasságot igényel. Hogy látjátok ezt, hogy ebben van előre lépés, mert mivel most már mi is, most így Szabolcs sem mutogatok, mint kicsit idősebbek vagyunk, mint Attila te, vagy nem is kicsit, hogy azért ez nem volt mindig így, hogy rugalmasak lettek volna a lelkészek, de én úgy gondolom, hogy egyre inkább felszínre kerül ennek a igénye, hogy azok legyenek, mert különben éppen a fiataljaikat veszítik el, hogy van-e változása a lelkész társadalomban ilyen tekintetben, tehát hogy rugalmasabbakká válnak-e, vagy... Hát azért ehhez szükséges az, hogy a tábor nagyon Krisztus központú. Tehát nem tanítunk olyan jellegű tanításokat, ami egyház specifikus, tehát adott egyházi jellegzetességeket hordoz magában, hanem mindenféleképpen Krisztusra összpontosítunk, Bibliának azokra az alaptanításaira, ami közös az egyházakban, illetve a tinédzsereknek a saját személyes problémáihoz szóló keresztény tanításokat mondjuk el. És tehát, hogy nem úgy kapják vissza, hogy lázadottan a gyülekezet, hogy ezt nem csináljátok, azt nem csináljátok, főleg fejebb az, hogy a csoport megpróbál egy dicsőítő csoportot létrehozni a tinik ott a gyülekezetbe, de hogy remélhetőleg nem úgy jelennek meg, hogy hoznak magukkal valamilyen nem odaillő üzenetet vagy tanítást. Igen. Ami mondjuk fémjelzi például a csapatot, hogy például a Perjes István neve azért egy megbízható, ő is több egyházon átjáró, ő személyesen is ott van rendszeresen, illetve azért közöttünk, akik több pásztor vezető, akik jelen vagyunk, szerintem ezt jól csináljuk, ezt a részét. Még nem volt belőle konfliktus, azért gondolom, de lehet, hogy nem mi csináljuk jól, hanem az Úr Jézus, és aki először jön esetleg más háttérből, annak igazán azt mondjuk, hogy nézze végig először, aztán gondolkozzon egy évet, és hogyha úgy gondolja, jövőre vagy mi, vagy bárki más, akkor szívesen bemerítjük. Igen. Jó, akkor ez így végszónak is nagyon jó volt, hogyha ezt a műsort is látták olyanok, akik esetleg ilyen igények között vannak, hogy jó lenne a tinédzserekkel valamit kezdeni, akkor fordulhatnak hozzátok, tehát a műsorban ez el is hangzott. Úgyhogy kedves nézőim, elköszönök önöktől, és nektek pedig megköszönöm a részvételt. Mi köszönjük a lehetőséget.